Sziasztok! Ebben a videóban bemutatom, hogy hogyan is kell laptopból gördeszkát csinálni. Először is kell egy laptop, gördeszkakerekek, meg egy fúrógép. És akkor kezdjük is el. Először is rárakjuk a kerekeket. Így. Belefúrunk, csinálunk lukakat, hogy hova fog menni a csavar. Jó. Most ide. És ide. Ezt innen kiszedjük. Nincs egy szüksége. Ide. És akkor, amikor rárakjuk ide a kereket, belerakjuk a csavarokat, majd itt összecsavarozzuk, és amikor így rácsukjuk, akkor nem látszik semmi. És akkor könnyedén lehet vele gurulni. Hát ez eltart pár percig, de azt majd a következő.